Sziasztok! Egyre sűrűbben visszaszoktam Budapestre, és mindig a gyönyörű épületeket nézegetem a kocsiból. Ez a város minden alkalommal lelkes turistát csinál belőlem. Ezúttal viszont úgy döntöttem, nem csak nézegetem, hanem lerajzolom néhány kedvencemet. Sőt, hogy még jobban átszellemüljek, pár építmény rajzolását a helyszínen fejeztem be. A fő úti célom a Halászbástya és környéke volt, ami most az első számú kedvencem. Ha még nem jártatok ott, mindenképp látogassatok el a hajnali órákban, amikor még a turisták alszanak. Klassz lenne napfelkeltét nézni mondjuk a Halászbástyából. Oké, akkor ezt is felírom a budapesti bakancs listámra. Szeretnék még sokszor rajzolgatni a város különböző pontjain. Nagyon hangulatos volt a gyönyörű időben kirándulás közben megállni és rajzolni. Úgy éreztem, tényleg ott vagyok abban a pillanatban, átéltem minden percét. Sikerült kizárnom a város zaját, a hídon nyüzsgő emberek hadát, és csak a gyönyörű Lánchíd részleteire figyeltem. Szívesen megnézném a tervrajz első változatait, elképesztő lehetett a tervezési folyamat, és aztán látni, megvalósulni a papírra firkált rajzodat. A második kedvenc építményem egyértelműen a Lánchíd. Nektek melyik a kedvenc épületetek vagy helyszínetek Budapesten? Írjátok meg, és legközelebb ellátogatok oda is rajzolni. Köszönöm, hogy velem tartottatok, sziasztok!